Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ez egy 4 epizódos sorozat első része, amiben arról fogok beszélni, hogy szerintem hogyan érdemes szavakat tanulni, milyen elavult, outdated módszereket érdemes újra gondolni, mert januárban általában minden nyelvtanulónak rajta van a listáján, hogy na, most ebben az évben nagyon fogok tanulni minden nap, aztán a következő évben is rajta lesz a listán, és sokszor nem változik semmi. Úgyhogy kezdjük is. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. 5 konkrét témánk lesz ebben a sorozatban: a szótanulás, a nyelvtantanulás, a beszédgyakorlás, a motiváció kérdése és a türelem. Mielőtt elkezdeném, szeretném elmondani, hogy ezek csak tippek, egy kis inspiráció, és ha neked működik valami, és úgy érzed, hogy segíti a fejlődésed, akkor tök jó, az a lényeg, semmi más. De nekem az a tapasztalatom, hogy sok magyarul tanuló ugyanazzal a módszerrel próbál tanulni évek óta, és azt gondolja, hogy vele van a baj, ha nem működik, nem látja a fejlődést, pedig sok esetben csak a módszerrel. Na, nézzük is a mai epizód témáját, ami a szótanulás. Nagyon sokan kérdezik tőlem, hogy kell szavakat tanulni, és hogy lehet emlékezni a szavakra. Sokan használnak szókártyákat, Quizletet, Ankit, vagy valamilyen appot, applikációt szótanulásra, de szerintem ennek hosszú távon nincs sok értelme, illetve hát teljesen attól függ, hogy használod ezeket a szókártyákat, mert szerintem jól is lehet használni. Az, hogy gyűjtöd őket egy helyre, egy appban vagy egy füzetben, az önmagában biztos, hogy nem elég. Az sem, ha néha átnézed ezeket a szavakat, és kontextus nélkül memorizálod őket, főleg, hogy egyszerűen nem reális, hogy minden nap át fogsz nézni több 10, több 100 új szót, erre senkinek nincs ideje. Ha nagyon szereted a szókártyákat, akkor az a tippem, hogy ne írj túl sok új szót. Szerintem, nem tudom, kb. Heti 10 új szó, az reálisan hangzik. Mindenképp írj mondatot is az új szóval, amit kijavít neked valaki, vagy használj egy mondatot, amit a podcastomban, vagy valahol hallottál, és biztos helyes. És ami a legeslegfontosabb, az, hogy használd ezeket a szavakat. Az sem baj, ha nincs tanárod, az sem baj, ha nincs beszélgető partnered, akkor írd le egy papírra 3 új szót, amit hallottál, fontos neked, hasznos neked, tényleg releváns az életedhez, és beszélj hangosan magadhoz. Beszélj úgy, mintha egy barátodnak mesélnél valamit, és próbáld meg közben használni ezt a 3 új szót. Ha van beszélgető partnered, vagy tanárod, akkor még jobb, akkor tudod még egyszer gyakorolni beszédben is ezeket a szavakat. Amit nem használsz, azt el fogod felejteni, és ez normális. Kutatások szerint kb. 17-szer kell látnod vagy hallanod egy új szót ahhoz, hogy megjegyezd, szóval nagyon-nagyon sok ismétlés kell. Ne akarj túl sok új szót tanulni egyszerre, sokkal jobb, ha lassan, de biztosan haladsz, és biztos alapokra építesz. És tényleg nagyon fontos, hogy olyan szavakat válasz, amik neked fontosak. Tök más lesz fontos egy mérnöknek, aki Magyarországon dolgozik, egy anyukának, akinek magyar a férje, egy tini fiúnak, akinek magyar barátnője van. Nekem például van egy kutyám, és csomó kutyatartással kapcsolatos szót tudok spanyolul, mert a mexikói barátnőmnek is van kutyája, akivel spanyolul gyakorolok, és szoktunk erről beszélgetni, ilyen kutyás dolgokról. Szóval ezért mindenképpen azt javaslom, hogyha
Ha csak nem nyelvvizsgára készülsz, akkor engedd el az ilyen szókincs gyűjteményes könyveket, és nyugodtan válasz olyan szavakat, amiket tudsz használni beszélgetés közben. Amit szerintem érdemes memorizálni, már alacsonyabb szinten is, és sokat gyakorolni, amitől igazán természetesen fog hangzani, amit mondasz, azok ezek a kifejezések, hogy mondok pár példát, az az igazság, hogy igazából, őszintén szólva, tényleg, komolyan, attól függ, ennek sokkal több értelme van, mint mondjuk tárgyak neveit megtanulni kategóriánként. Szóval összefoglalva a 3 legfontosabb dolog az, hogy ne akar túl sok új szót tanulni egyszerre, legyen releváns szókincs, ami neked személy szerint hasznos, és a használaton legyen a hangsúly, ne a szógyűjtésen. Hallgass podcastot, beszélgess másokkal, vagy csak magadban, és használd a szavakat. Ha csak gyűjtöd őket, ha csak leírod őket valahova, és semmi más nem csinálsz velük, se szóban, se írásban nem használod őket, akkor nem fogsz rájuk emlékezni. A Patreon tagsággal a listeninget, a hallás utáni szövegértést, a beszédet, az írást és az olvasást is tudod gyakorolni. Ha már nem vagy teljesen kezdő, a 2-es szinttől B2-es szintig ajánlom szeretettel, ha szeretnél többet tanulni magyarul 2024-ben. Már több mint 270 tagunk van. A leírásban megtalálod a linket, ha érdekel, hogy mit tartalmaznak a különböző csomagok. www.patreon.com/hungarianwithsisi. Várlak szeretettel, és köszönöm szépen, hogy itt voltál, és meghallgattad ezt a részt. A következő részben arról fogok beszélni, hogy szerintem hogy érdemes nyelvtant tanulni. Addig is szép napot, nem sokára találkozunk a következő részben.